Megy. Sziasztok, itt vagyunk újra egy Left 4 Dead, az Roblox vagy Minecraft. Na mindegy. Menjünk kutyával. Na, a hidas pálya, Left 4 Dead 2. A hidas pálya. A hidas. Feltöltöttünk. Jaj, már most ott kezdődik, ez már fosó. És nem állunk meg, Krisz, nem állunk meg. Ezt nekem mondod? Én biztos nem állok meg. Most előre kell gyűlni. Felhívtad a rádióra a csávot? Nem már meg. Go! Nem anyukád jön majd be. Amikor mondtam neki, hogy hallgatom. Na, tudját még. Hú, neked egy HP-vel kevesebb van, mint nekem. Most mit nézzük? Neked lehet előbb meg. Barátom azt mondta, hogy előbb meghalok, mint én. Ez honnan tudod? Futás van! Let's move! Hiperét kapjuk. Nekem van. Dobj egyet. Első tank. Én előre megyek. Szerintem beledobtam a végét. És utána húzzanak. Ott mentek a bordába. Mindegy, menj előre, vagy menj. Minket megkapta, hogy ott húz. Jó, engem nem értem annyit. Már letette róla az egy. Vigyázzon, De lehet, hogy így valaki nem. Én nem vagyok. Leszettem, gyere! A tagrálás ott lesz a cím. Rögzítettem. Ide tudom adhatni. Kifogáltam. De milyen most hagyjuk? Hát csak egy jockey kéne, már végül is. Vagy egy smoke. Vagy egy tank. Hát, Vagy egy witch. Nincs shotgunom. elmegyünk el. Csoda történt, egy pályán nem shotgun használtam. Reloading! Nem állunk meg. Töltői nem veszek. Én előre megyek, jó? Gyere. Még gyors vettem töltöm. Már úgy dobog a szívem, Krisz. De még van 80 HP. 90? Elég volt. Tank. Watch out! 80. Meghallom. Úristen! Sok idő. Megyek, jó? Legalább egy valaki túlél. Lelőttem. Akkor menjünk. Mindig egyedül. Nem baj, ez is sokkal több. És itt most fel kell mászni a buszra, dobj egy pályából. Nincsen, elvettem. És akkor mi van most? Ide fel kell mászni a benzinosra. Fel. De nem mászni. Igen, erre. Előtt az elején. Nem ott kell, nem is ott kell. De ott is lehet. Kicsit fel, nem így. Na. Hárman még. Jaj, segíts fel! Ó, már jönnek. Elkapott. Majdnem. Most egy téve levágom. Ott volt fel. Ma megír. Próbálom már menni, csak nem látom az utakat. Elég lyukas a híd. Ja, kicsit bajos. Milyen lesz hátszoló? Ó, bekötnek valamire. Ja, mert 18 HP. És még én nekem ez kevés. De mennyi van? Most 82. 84. Kinek kifele? Jó, de én már hogy darálok. Ezt te mondod? Jaj, ne, skuló kell. Kifogytál? Hát. Nekem még van 90. 30. Gyere le, segíteni.
van, 3-an van. Dobok Vikingot. Gyere gyors, jött a helikopter. Úgy látom. Hát akkor ez gyors volt. Ez gyors. Liftet elvesztettük. Hol? Már felvettem, ugye? Tank! Hol? Itt a bejárat. Bemegyek akkor is, nem érdekel. 2 vagy 4. Merre menjek? Hát gyere segíteni. Most nem érek rá. Kösz. Én, bocsánat. Majd marad a lépcsőn. Kösz, meghalok. Én már valamit mondom. Nem hagytam én. Átjutott semmi. Elintéztem egyedül a tankot. Itt a repülő előtt. Na ne! Hát most elhiszem múlik minden. Elég segíts fel a mögött. Csak ő. Hány minden megvan. Amúgy én is. Ennyi volt. Elég. De vagy... Francba kezdhetjük előre. Pedig jó volt a pálya. Figyelj, fog maradni. Mutatom a szépen. Félek, mami! Azért mondom, nem ad HP csomagot. Most Te viszont... fent telentébb vettél. Én fent. Most én bekötözöm magam megint. Right toward the people who've been dropping bombs on us? Anyone want to talk about a plan B? Muníció, azt Let's mondtam. go. Most én is M4-ével. Azért. M4-ével megyek. Én mindig. Hova megyek már? Nincs HP csomag? Azért. Nekem meg nincs tele a fegyver. The army bombed my buddy Keith. De inkább vinnék egy And I másikat. didn't bother to read the signs, and I Itt guess az they erős were kis testing kutyú. bombs Jön that day. át. All sorts of stuff too, not just regular Mi bombs. az Like M4 helyett biological más? nerve gas bombs, M4 shrapnel lett bombs, vissza. these bombs that break up into the air to like 100 98. smaller bombs. Hát, Várjál, én még nem vagyok. Csukd vissza. jó, megvárlak. Itt nem jönnek főzők. Lehet? Hello? És izé is lejött utána. Indítom. Oké. 4 survivors on the bridge. Meg kell nyomni valamit. Állj We fel. are not infected. Nyitom. You heard the man. Let's get across the Na goddamn menjünk. bridge. Ez isteni durva pálya. Na. Mikor megy már? Milyen megyünk fel? Mi van? Mi van? Ja? Mi a baj? Incoming! Mindig én Let's voltam. move. Bombázom, nem tudod. Látni, ez folyamatosan tud, de nem mint az a tu-tu-tu-tu. Mint ez nem azt csinálom. Lesz? Jó, de az 3-as sorozatokat lő. És ez? Ez folyamatosan tüzel. Kinyit szép. Belementem a hányásba. Ó, nem erre. Átmentél hányásra? Hát, Látják, hogy a mesterek játszanak. alig nem most látom. Már Reloading. nekem 90. Vigyázz! Mire? Más, lelőtted. Uj, Jöttök? közel volt, megett.
Ezt hogyan csinálták meg egyébként? Azt akarom mondani. Viszont ebbe több bőrő van. Ide. Tudom. Ez 60-as. Ne azt figyelj, menjél már, mert segítség! Help me! Segíts! Zombik még. Ha már itt vagy. Ugorjunk le. Víz. Most én ugrok. Már leugrottam. Skuló vissza. Jó. De hányszor fogunk újra csinálni ezt? Most mindenki úgy jó HP-ban van. Egyelőre. Azt akartam mondani. Te arra gondolsz? Nem tudom. Megdobott. Tudják segíteni? Smolyt! Meghalsz. Hát te nem igaz, te milyen kaliberre mész? Lelőtte nekem előtt, de én nagyon sokat belélőttem. A HP-m le is ment. Egyet belélőtött, és úgy lement a HP-m, mint én inkább vettem egy játékot. Én nem azt hiszem. Mert abban csak 40 töltőn. 40 töltőkkel bele egy kártya, tehát sok van hozzá. Nekem azt mondod, hogy sok. Már felmászik. Ezt kis kutyuval próbáltam végigvinni, szerinted? Hát